Jó, most én megy a kamera. És milyen videót vegyünk föl? Melyiket vegyünk föl? Vegyük fel ezt. Várjál. Várjatok. Na, szóval úgymond várjássátok, hogy most láttok amúgy engem, ma hol láttok amúgy. De sziasztok, itt vagyunk egy mai videóban. Mai videóban amúgy mai videóban Metal-lel fogunk játszani. Az első pályát fogjuk végigvinni. Na, gyerünk. Сегодня работа немного Most затянулась. telefonon játszok, most tudjátok nem. Várjátok, majd tudjátok, hogy ilyen reklám. Várjátok, tudjátok, hogy én ilyen vagyok. Пришлось возвращаться домой ночью. Várjátok, most ugye megy a videó, én tudom. Megy a videó. Нужно выбираться отсюда. Várjátok amúgy. Nem biztos, hogy úgy lesz a ide muzsai. Твою же мать! Что это за шум? De most csináljátok. Várjátok, amúgy ezt tudom ezt megtudni. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. És jó, srácok, most betörezni fogunk amúgy. De mi látjátok? Ugye? Jó? Csak nem tudom, hogy kell kirakni YouTube-ra amúgy. De nem baj. А? Так, погоди-ка. Ezzel a megfelelően amúgy. Что-то здесь не так. Nem mondtam, hogy semmit vártak, ki fog kapcsolni. Видимо, показалось. Srácok, amúgy tudjátok amúgy, hogy a PS videókat mondjátok mindig azt. Miért klikos amúgy? Nem tudom. Csak nem biztos, hogy lesz-e most egy idő. De most videózok amúgy. De most őszintén. Ez akkor még látjátok amúgy, hogy elég sok játékom van amúgy. Várjál, nem fogok amúgy ilyet. Nem fogok ilyeneket, hagyjál már. Hagyjál már engem. Ezek a szarokat. Na várjatok, kilép, most belép, de nem fogom megtölteni amúgy. Na figyelj, kiírom az ajtót. Sok a dolgot amúgy tudok amúgy nem megtölbe, srácok. Egyszer amúgy, ha akartok csinálni a videót, azt csinálok amúgy egyszer. Черт! Кто это там шумит? Srácok, amúgy egyszer majd tényleg fogok a videót. Most már kézzel mindent. Csinálj! Olyan be kell zárni! Vissza! Oké, hallod, azt hittem, hogy le fogok napukni. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Látjátok, hogy milyenek ilyen cuccok, amúgy nem baj. Oké, kértem, vártok. Lecsavazzuk, tudjátok a WC-t. Látjátok, hogy még előbb is. És akkor így van ugye a... Ugye, itt a vezetőből, és itt engedem is szabott. És akkor össze tudjuk akkor pakolni, hogyha mindenük lesz.
csákán levenni, mint a kalendár, ez a nevet. Ezt visszateszem ide. Bum, kész a csákán. Твою же мать! Какого черта? De én azt mondtam apa amúgy anyjának, hogy én nem akarok. Hát hagyjuk várni majd holnap. De úgy beszéltük meg! А? De úgy beszéltük. Так, погоди-ка. De úgy beszéltük anyám.